20 по 23 сентября 2016 года в Берлине, Германия, будет проходить выставка «Иннотранс». На ней будет представлена технология транспорта второго уровня Skyway. Что такое выставка «Иннотранс»? «Иннотранс» — это крупнейшая в мире железнодорожная выставка-ярмарка транспортной техники и транспортных систем. Проводится раз в два года в выставочном комплексе «Мессе Берлин». Выставка включает в себя экспозицию под открытым небом, специализированную выставку в павильонах, а также широкую программу конференции «Иннотранс Конвеншн». Также большое внимание уделяется технике для строительства и обслуживания железнодорожной инфраструктуры, пути, тоннелей, систем связи. С момента создания выставки «Иннотранс» постоянно происходит рост числа экспонентов и посетителей, новинок подвижного состава, представленного на выставке. В среднем за время проведения выставки «Иннотранс» в течение 3 дней ее посещают более 100 тысяч человек со всего мира. И более 2000 компаний представлены на данной площадке. Технология Skyway, транспорт второго уровня, получила официальное приглашение на крупнейшую в мире железнодорожную выставку-ярмарку транспортной техники. И будет представлена «Иннотранс». На своем экране вы видите время и место проведения мероприятия. Город Берлин, Германия. Время работы выставки с 9 до 18.00. Выставочный комплекс «Мессе Берлин». «Мессе Дам», 22D, 14055, Берлин. Основной стенд Skyway будет расположен в холле 4-2. Номер стенда 307. Вспомогательный стенд, представленный на Future Mobility Park, будет располагаться в холле 21E. Номер стенда 100. Обязательно посетите 24 сентября закрытую встречу инвесторов Skyway. И вы сможете узнать первыми об итогах выставки «Иннотранс» из первых уст. Место проведения и время начала конференции вы видите на своем экране. План повестки конференции Skyway. «Иннотранс 2016» — этап признания инновационности технологии Skyway. Назначение конференции — использовать потенциал признания Skyway на всемирной выставке «Иннотранс 2016». Цель конференции — представить технологию, дать информацию о процессе сертификации транспорта по технологии Skyway и о перспективе развития проекта на предстоящий период до июня 2017 года. Добро пожаловать на мировую транспортную выставку «Иннотранс 2016». Мы ждем вас! A hatékony közlekedés már létezik, melynek megalkotója Anatolij Junicki. Ez a zseniális mérnök feltalálta a minden szempontból tökéletes közlekedést, mely a Skyway, azaz égi út nevet viseli. Több mint 30 év fejlesztői munka és több százmillió dollár került befektetésre, hogy Junicki projektje megvalósuljon. Milyen is tehát a jövő közlekedése? Képzeljenek el egy könnyű vonatot vagy egy sportkocsit vaskerekeken, amelyik precíz sineken mozog. A sinekben drótkötelek vannak kifeszítve több száz tonna erővel. A precízen egyenes sínfelületnek és a tökéletes aerodinamikai tulajdonságokkal rendelkező gördülőszerelvényeknek köszönhetően az 500 km per óra sebesség is elérhető. Az utazás heted annyiba kerül, mint egy hagyományos vonaton. A biztonság 2000-szer nagyobb, mint a gépjárművek miatt. Az utazáshoz tized annyi villamos energia vagy üzemanyag kell. És ez még nem minden.
A speciális húrsínek könnyű, de rendkívül erős oszlopokon fekszenek. Ezáltal megkímélhetővé válik a termőtala is, hiszen a mai közutak és a vasutak négyszer akkora területet foglalnak el, mint Nagy-Britannia területe. Ez a talaj élő maradhat, lélegezhet, és az ezen a talajon élő növények oxigént termelhetnek, ami több milliárd földlakó éltető eleme. Ahhoz, hogy ez a szállítási fajta az egész világon elterjedhessen, közel annyi pénzre van még szükség, mint amit már ráfordítottak. Ez egy tucat futballista, vagy egy kevésbé ismert impressionista festő egy-két képének ára. Ez a beruházás csak tömeges kisbefektetői finanszírozás útján lehetséges. Erre a szállítási módra nekünk van szükségünk, önökkel együtt. Csak önökkel együtt tudjuk megvalósítani ezt a projektet. Legyen ön is társberuházó a jövő szállítási eszközében. Fektessen be saját bolygójának jövőjébe. Tisztelettel köszöntök mindenkit a ma esti webináron. Ma esti webinár címe, bevezető eladás újabbnak. Olyan alapvető információkat kívánunk megosztani a webináron résztvevőkkel, melyek alapinformációk a Skyway projekttel kapcsolatban. Mi is ez a projekt, miről szól, illetve milyen befektetési lehetőség kapcsolódik ehhez. Az előzetesben látott Innotrans reklámhoz annyit fűznék hozzá, hogy közben megváltozott a Skyway konferenciának az időpontja. Nem szeptember 24-én lesz, hanem szeptember 23-án 18-tól 21 óráig. Aki megteheti, az az Innotrans kiállításra jöjjön el, nézze meg a Skyway-t élőben. Biztos vagyok benne, hogy egy felejthetetlen élményben és eseményben lesz része. Tájékoztatónak elmondanám, hogy a Mirapolis Web konferencia webes felületét a Google Chrome-ra optimalizálták, ezért aki nem a Google Chrome-ot használja, az esetleg hibákat, időbeli kieséseket mind a hangban, mind a videóban tapasztalhat. Ezt a rendszert úgy kaptuk, ezt használjuk, úgyhogy ezen sajnos változtatni nem tudunk, de ez az egyszerű megoldás, hogy más böngésző helyett a Google Chrome-ot használják elsősorban. Akik esetleg mobil készüléken nézik a webinárt, azokra ez nem tartozik. És akkor vágjunk bele. Először is, hogy mi is ez a Skyway projekt. A Skyway egy olyan projekt, mely több mint 170 műszaki szakembert és szakértőt egyesít a szállítási innovációk területén. Mik a projekt távlatai? Az új szállítási forma képességei lehetővé teszik a világpiac hatalmas szegmensének megszerzését. A Skyway szállítási rendszer összeveszkötve a már létező szállítási infrastruktúrákkal. A bányászati iparák számára lehetőséget teremt a nehezen elérhető lelőhelyek elérésére. A Skyway technológiával bármilyen bonyolultságú és hosszúságú út megépíthető, akár kontinenseken keresztül is. Az Atlanti-óceánon átívelő Skyway technológiai út beruházási költsége összemérhető lesz a Lamás csatorna alatt a húzódó csalagút költségével. A Skyway cégcsoport egy nemzetközi egyesülés a szállítási világpiac 50%-os megszerzésének perspektívájával. Anatoly Junicki, a Skyway cégcsoport elnöke a következőket mondta. Alapjában új szállítási rendszert alkotunk, mely gazdaságos, biztonságos, komfortos és sokkal olcsóbb, mint a mai létező megoldások. Magunk mögött tudva egy sor nemzetközi szakértői vizsgálatot, a húr technológia bebizonyította a létjogosultságát. A jelen legfontosabb feladata az Ecotechnopark megépítése, mely a Skyway innovatív technológiák gyakorlati megvalósításának a nemzetközi szakértői és a hatósági engedélyeztetés központja. Az Ecotechnopark megépítése biztosítja, hogy a Skyway húr technológia az elméleti síkon kidolgozott projektből jól eladható áruvá válik. A Skyway cégcsoport stratégiai partnerei a következő. Elsőként a Rothhook & Associates, az ausztrál cég, a szállítási infrastruktúrális, a tervezési, a környezetvédelem, a magántulajdon és a menedzsment szférában dolgozik, illetve vesz részt. Ez a cég vezette be az ausztrál piacra a Skyway húr szállítási projektet.
Másik ilyen stratégiai partner az energetikai és az ökológiai biztonság megoldásai biztosító Vazatnav Leányvai Energetika. A szövetség tagjai állítják elő és szállítják a belorusz piacra a szélerőművek, naperőművek, vízerőművek technológiái és berendezései. Ezen kívül berendezéseket szállítanak hulladékból és biológiai nyersanyagokból készülő üzemanyag előállításához. Valamint további stratégiai partner a Pozsonyi Szlovák Műszaki Egyetem, akikkel július hónapban kötöttek együttműködési szerződést. A SkyWay cégcsoport információs partnere az Unia Russia. Ez egy népszerű internetes újság, melynek fő célja az orosz tudomány és a kultúra népszerűsítése. A SkyWay cégcsoport befektetési partnerei a SkyWay Capital, a SkyWay Invest Group, az MLCI és a Cinex. A SkyWay cégcsoport együttműködő partnerei a UN Habitat, az ENSZ emberi települések központja, mely az ENSZ szakosított szervezete. Ennek célja a településfejlődés világméretű problémáinak megoldása, enyhítése. Valamint együttműködő partner a National Academy of Science of Belarus, azaz a Belarus Nemzeti Tudományos Akadémia. Ezen a dián a SkyWay cégcsoport kapcsolatai adatai láthatók. Miért van szüksége a világnak a SkyWay-re? Elsősorban, mert környezetbarát. Ugyanilyen fontos tényező, hogy ez egy gyorsvasúti megoldás, amely akár 500 km/órás sebességgel is tud közlekedni. Nagyfokú a biztonsága, lehetőséget teremt eljutni a nehezen megközelíthető helyekre, rendekkel kisebb a beruházási költsége, és várhatóan alacsony viteldíjakkal fog rendelkezni. Mik a technológia összetevői? A SkyWay technológia innovációs jellege a már széles körben ismert mérnöki és technológiai megoldásokon alapul. A SkyWay szállítási rendszer minden egyes alkotóeleme önállóan semmiféle rendkívüli jelleggel nem rendelkezik. Az egymáshoz és a rendszerhez történő kapcsolódások az, ami a példanélküli szerkezeti és üzemeltetési paramétereket adja. Mik a technológia összetevői? A sínek fajtái, a sín összetétele, a merevítő rudas pályaszerkezet, az utasszállító unibusz szerkezete, a kerekek és az irányítási rendszer, mely több összetevőből, GPS-ből, GPRS-ből, Wi-Fi-ből, NAS-ból és egyebekből áll. Mik az alapvető technológiai eredmények? Ellenálló a rendszer a hőmérsékleti ingadozásoknak. A sín előfeszítettsége megelőzi a hőmérsékleti torzulásokat, ezáltal a szélsőséges időjárási körülmények között is megépíthető. Magas fokú az egyenletesség. A feszítő pillérek közötti folyamatos húsin szerkezet magas fokú egyenletességet biztosít, és rendekkel kisebb beruházási költségeket követel. Zökkenőmentes menet. Sokkal egyszerűbb, mint a síndarabokból álló hagyományos sínpálya. A szállítóeszköz zökkenőmentesen és az utas számára kényelmesen halad. Valamint az aerodinamika, a földfelszín feletti pálya kedvező feltételeket ad az aerodinamikai tulajdonságok javítására, csökkenti az energia szükségletét. További alapvető technológiai eredmények. A belógó függő vasút hatékonysága, ahol az energia megmaradás törvényét használják ki. Megfelelő szerkezeti paraméterek esetén a SkyWay rendszer hatékonysága növelhető a gravitációs motorok használatával. A forgalmi kapacitás. A SkyWay szállítási rendszerek a modern nagyvárosok igényét is ki tudják elégíteni az utasszállítás és a teherszállítás területén. És nézzünk meg egy rövid videót, melynek címe Dióhéjban a SkyWay-ről. Мы создаем самый крупный бизнес за всю историю цивилизации. A legnagyobb üzletet valósítjuk meg az emberiség történetében. Olyan jelentőségűt, mint Stevenson, Ford és a Boeing együttvéve. A közlekedés új elveken alapuló fajtájára mindenkinek szüksége van, az emberiségnek, minden országnak, minden városnak, minden családnak és minden embernek. Az égi utak évente több milliárd tonna üzemanyag megtakarítását teszik lehetővé. Rendekkel kevesebbé válhat a káros anyag kibocsátása légkörbe. Több mint 1 millió ember életét lehet megmenteni évente, akik az utakon haláloznak el balesetekben az egész világon.
Több mint 10 millió ember lehet megóvni a rokkantá válástól és a sérülésektől. A második szintű égiutak innovációs közlekedési rendszer meg fogja változtatni a modern városok arculatát. A mindennapi élethez biztonságos, komfortos környezetet teremt az utaknak a földről történő felemelésével. Ahhoz, hogy elkezdhessük az értékesítését ennek a technológiának, először tesztpályát kell építeni, ahol megtörténhetnek a nemzetközi bevizsgálások és megtekinthető működés közben a vevő számára. Ezután mindenkit leelőzünk a közlekedés világában, melynek értéke Oroszország összköltségvetésének a többszöröse. Ennek a piacnak legalább az 50%-át meg fogjuk szerezni. A HUR technológia alapján épített Skyway égiutak évszázadokon át fogják az embereket szolgálni. A projekt azoknak fog hasznot húzni, akik kockáztattak és befektettek ebbe az innovatív technológiába. Az új ötlet megvalósítása így alakul át befektetési projektbe. A továbbiakban célzott közlekedési projektekké válik majd a világ különböző kontinensein. Ezen utak kilométereivel és métereivel, a technológiába történő befektetés mértékétől függően minden egyes befektető rendelkezni fog. A tulajdont és a megtermett hasznot az utódok tovább fogják vinni. A nem túl drága, biztonságos, hatékony utak nem a hivatalnokoknak kell, hanem az embereknek van rá szükségük, akik a saját zsebükből fizetik az utazást, mint használók és adófizetők. A простым людям, тем, кто платит за проезд по этим дорогам из своего кошелька. Ez a világ új evolúciója. A legnagyobb városok teljesen új közlekedési rendszerrel és infrastruktúrával, ahol Szentpéterváról Vlagyivosztokig 20 óra alatt mindössze 200 dollárért lehet eljutni az összes kommunikációs eszközzel és az életfeltételek biztosításával ellátva, nagy biztonság mellett komfortos körülmények között. Moszkvából Kijevbe 2 óra alatt 20 dollárért. Moszkvából Barcelonába 8 óra alatt 100 dollárért. Kijevből Antáliába 5 óra alatt 50 dollárért. Londonból Tokióba 24 óra alatt 300 dollárért. Ma potenciális piac előtt állunk és 100 milliárd dollár értékű előrendeléssel rendelkezünk. Amint bemutatjuk a valóságban, ezek a lehetséges megrendelők címzett projektekben tesznek megrendelést a világ különböző országaiból, több kontinensről. Így fogunk kilépni a piacra a befektetőinkkel együtt. Az a részvény, ami itt van a kezemben, melynek egy sokkal védettebb verzióját fogjuk elkészíteni, arról tanúskodik, hogy a befektető részvényesével velünk együtt ott lesz a piacon, amit a cég elfoglal majd a világ. És on находится на том рынке и имеет долю в компании, которая захватила и создала этот рынок во всем мире. Rothook elégedetlensége a jelenlegi úthálózattal szemben ahhoz vezetett, hogy hivatalosan bemutatta a jövő vasúti rendszerét, a Skyway építési tervét. Rothook megpróbál pénzügyi forrásokat találni a világ első égi vasútvonalának megvalósításához, amely a Flinders egészségügyi központot a közelben levő Flinders egyetemmel kötni össze, ezáltal munkahelyeket is teremtve. Ez a technológia jelenleg még nem létezik Ausztráliában, de sehol a világon sem. Az akkumulátorról üzemelő önműködő irányítású járművek a föld felszíne felett közlekednek. Az első megálló Adelaide-ben lesz. Ez egy kétcsönes közlekedési rendszer, elegáns kivitelezésű és 100 km/órás sebességgel halad a föld felszíne felett. A közlekedési minisztérium korábbi vezetője tárgyalásokat folytat a Belarus Skyway Technologies Corporate-tel a föld felszín feletti közlekedési rendszer megépítéséről a Flinders Egyetem területén. Az üzleti javaslat 13 millió dollár értékű és magánbefektető valósulna meg a Flinders Egészségügyi Központ és a Flinders Egyetem között. Amennyiben a projekt bizonyítja megvalósíthatóságát és megbízhatóságát, akkor hasznos lesz a diákok számára, mert nehéz terepen szállítja őket. Egyetemünkön körülbelül 25 ezer diák tanul, akik közül sokan naponta járnak be az egyetemre. Számukra perspektívikus jövő az új közlekedési rendszer. A diákok örömmel értesültek a merész ötletről. Ez nagyon innovatív ötlet, és Dél-Ausztrália különlegességévé válhat. Körülbelül 10 perc szükséges, hogy beérjünk az előadásokra, nagyon tetszik az ötlet. A projekt, ha megkapja a szükséges finanszírozást és a kormány jóváhagyását, akkor az építkezés még az év vége előtt elkezdődhet. Az első utasok már 2017 közepén igénybe vették az innovációs földfelszín feletti közlekedést. A projekt nem csak a Flinders Egyetemnek jelent előny. Ha a projekt sikeres lesz, akkor munkahelyeket is tudunk teremteni Dél-Ausztráliában, munkát tudunk adni a gyártócégeknek, de egyelőre nem szeretnék hangos nyilatkozatokat és ígéreteket tenni. Tom Angley, 9 News.
Anatolij Eduardovics, biztos abban most már, hogy az ön álma célja valóra válik és a közeljövőben megvalósul? Minden tökéletesen halad. 1977 óta dolgozom a projekten. Most teljes mértékben érzem azt, hogy az álmam és a célom megvalósul. 100%-ig. És ezután a kis rövid videó után javaslok még egy kis videónak a megtekintését, mely a Skyway innovatív közlekedési és infrastruktúrális technológiát viseli. Ebben egy rövid kis technikai, vizuális bemutató van arról, hogy mi is ez a Skyway innovatív technológia. Skyway technológia elve a következő. A függő és magasvasúti járművek a talajszint felett közlekednek, innovatív hursineken, magas szerkezetre építve. A Skyway szállítási megoldásai a gyorsvasút, a városi vasút és a teherszállítás. A gyorsvasút a nagy távolságú utasszállításra tervezték, akár 10.000 km-es távolságig. A sebessége elérheti akár az 500 km per órát is. Az utasforgalom naponta elérheti az 500.000 utast, vagy meg is haladhatja. A városi vasút a kisebb távolságokra történő utasszállítás megoldása 200 km-es hatótávolsági. A sebessége maximum 150 km per óra. Az utasforgalom óránként a 25 000 utast is meghaladhatja. A teherszállítási megoldás a harmadik változat, amit nehezen elérhető, infrastruktúra nélküli helyeken is ki lehet építeni. A sebessége akár 150 km per óra is lehet függő vasút esetén, vagy 500 km per óra magas vasúti megoldásban. A teherforgalom elérheti a 200 millió tonna per év ösztömege. Ezek a megoldások nagy energiahatékonyságúak, alacsony zajszintűek, biztonságosak és környezetbarát megoldások. A Skyway környezetbarát előnyei. Nem szükséges töltés kialakítása, minimális mennyiségű földmozgatás, az ökoszisztéma és a biocenózis megőrzése, a légkörbe kibocsátott veszélyes anyag mennyiségének csökkentése a magas energiahatékonyság eredményeként, zaj és vibráció csökkentés, magas elektromos biztonság, nyersanyag, energia, munkaerő és pénzügyi megtakarítás. A Skyway Technologies Co. fő projektje az Ecotechnopark. Az Ecotechnopark a Skyway innovatív technológiák gyakorlati megvalósításának a nemzetközi szakértői és a hatósági engedélyeztetés központja. Az Ecotechnoparkban kerül bemutatásra a Skyway nagysebességű, városi személyszállítás és teherszállítás megoldásai, valamint a kapcsolódó kommunikációs infrastruktúra, beleértve az ökológiai, a tiszta bio- és agrotechnológiákat. Az Ecotechnopark Belorussziában, Marina Gorka városa közelében egy 35 hektáros területen.
És mint ahogy elhangzott a videóban is, ugye a Skyway Technologies Corporate főprojektje, ami nem más magyar néven, mint a Pure Technologies Zrt., az Ecotechnopark. Az Ecotechnopark a Skyway innovatív technológiák gyakorlati megvalósításának a nemzetközi szakértői és a hatósági engedélyeztetés központja. Az Ecotechnoparkban kerül bemutatásra a Skyway nagysebességű, városi személyszállítás és teherszállítás rendszerei, valamint a kapcsolódó kommunikációs infrastruktúra, beleértve a biológiailag tiszta bio- és agrotechnológiákat. Az Ecotechnopark Belorussziában Marina Gorka város közelében egy 35 hektáros területen ül. És akkor nézzük meg azt, hogy mi is ez a Skyway Capital. Ugye a Skyway Capital a Skyway cégcsoport befektetési partnere. A Skyway Capital egy kereskedelmi márkanév, a cég hivatalos elnevezése First Skyway Invest Group Limited. A Skyway Capital befektetési csoport egy önálló befektetési alap, nagy befektető, melynek célja a Skyway cégcsoporttal történő hosszú távú együttműködés. Az alap elsődleges feladata a befektetések bevonása az Ecotechnopark építkezésébe. Az együttműködési szerződés 2014. december 14-én került aláírásra Minskben. Miért fektessen be a Skyway projektbe valaki? Mert ez egy előnyös tőkebefektetés. A cég részvényeit akár 1:500 arányú diszkonttal tudja megvásárolni, a tőzsdei megjelenés után több mint 1000%-os értéknövekedést érhetnek el a részvényei. Mert ez egy egész életre szóló osztalékot jelent. Minden egyes megvalósított projekt után a részvényeinek arányában osztalékhoz jut a befektető. A szellemi tulajdon. A Skyway cégcsoport kizárólagos tulajdon a Pure technológiával készülő szállítási megoldásoknak. Független szakértők a technológia értékét 400 milliárd amerikai dollárra becsülik. És nem utolsó szempont, résztulajdonos lehet egy világcégben. Részvényt vásárolva ön résztulajdonossá válik a világ egyik legnagyobb szállítási társaságában. A Skyway Capital partnerprogramja a gyors jövedelemnövekedés, a bizalmas és kölcsönösen előnyös partneri kapcsolatokon alapul. A Skyway Capital webirodát hozott létre, mely a my.skyway.capital weboldalon érhető el, ahol a regisztrálást végrehajtó felhasználó az együttműködési szerződést elfogadva lehetőséget kap arra, hogy különböző pénzügyi és tranzakciós műveleteket hajthasson végre, befektetéseit, illetve pénzét kezelhessen. Ezeken a diákon a webiroda még régebbi dizájnja látható, még mindig ez a hivatalosan működő webiroda. Már létezik az új dizájn, ami egyelőre csak beta teszt állapotban van. Ennek elérhetősége a new.skyway.capital. A Skyway Capital gyakorlati működése a következő. A Skyway Capital a tőkebevonás céljából az MLM, azaz a multilevel marketing értékesítési vállalkozás formát választotta, ahol az értékesítés a hálózatépítők által történik, az ismerősök felé történő ajánlás által. Mások bevonása által a személy szponzorrá válik, aki miután megmutatta az üzleti lehetőséget, segít neked abban, hogy sikeres legyél azért, mert ő maga anyagilag érdekelt ebben. A szponzor feladata felelősségteljes. Ha elindított valakit az üzletben, először is meg kell tanítania őt is szponzorálni. De meg kell tanítania arra, hogyan taníthat meg ő is másokat erre. Meg kell tanítania tanítani. Ezeken a diákon a Skyway projekt különböző szállítási megoldásainak modásorát láthatjuk. Ezen a diákon konkrétan a városi szállítás modásorát láthatjuk. Ezek egy része tervezőasztalon létezik, viszont van olyan, amit már fizikailag is elkészítettek, ezek a, ugye a unibuszok. Ezen unibuszok egyike, ha jól emlékszem, a 221-es készült el valós működőképes állapotban, és ezt fogják a berlini Inotrans kiállításra kivinni. Ezen a dián a nagy távolságú gyorsvasúti megoldás unibuszai láthatók. Alapvetően, mint az előző képen is látható volt,
kapacitásban különböznek ezek, bár egy pillanatra visszatérnék, mert igen, tehát a városi szállításnál azért el kell mondani, hogy a városi szállítás kétféle verzióban épül ki, magasvasúti és függővasúti megoldásban. Mi a különbség? A függővasút az, amikor gyakorlatilag a szállítóeszköz fölött van a húrsin, és ezen függ a jármű, ezen közlekedik. A magasvasúti verzió, itt a bal alsó sarokban lehet látni a két alsó képen, az a verzió, amikor az eszköz alatt van a húrsin, tehát gyakorlatilag mint egy villamos, vagy mint egy vasúti jármű a sinen közlekedik. A nagy távolságú gyorsvasúti megoldás csak magasvasúti verzióban működik, tehát a sinek, a húrsinek az eszköz a modulok alatt vannak. Itt pedig a teherszállítás modellsorát láthatjuk. Ömlesztett áruszállítására, folyékony áruszállítására, illetve darabos áruszállítására kifejlesztett különböző modellek láthatók itt ezeken a képeken. És akkor nézzünk egy rövid kis videót arról, hogy mi is ez a Skyway Capital, milyen reklámfilmet készítettek önmagukról, hogyan próbálják a céget bemutatni. Skyway Capital – это венчурно-инвестиционная компания, цель которой – финансирование проекта струнного транспорта Skyway и его инфраструктуры. Мы создаем принципиально новую транспортную систему – экологичную, безопасную, комфортную и значительно более дешевую, чем все существующие ныне решения. Что же такое Skyway? Простыми словами, это надземная транспортная система, которая осуществляет свое движение с помощью подвесных рельсов, расположенных на анкерных опорах. Скорость в таком транспорте может достигать 500 км в час, а его движение регулируется автоматически. Струнная технология, положенная в основу проекта, качественно оптимизирует транспорт и позволяет сократить вредное влияние транспорта на атмосферу и организм человека. Технология Skyway разрабатывалась более 38 лет. Ее создатель Анатолий Эдуардович Юницкий, автор более 200 научных работ и 100 изобретений в сферах строительства, транспорта, машиностроения и электроники. Преимущества инновационной разработки оценены по достоинству. Технология Skyway получила ряд правительственных наград и грантов ООН. Министерство транспорта Российской Федерации также признало технологию струнного транспорта Юницкого инновационной, перспективной и поручило совместно с отраслевым центром импортозамещающих технологий на транспорте приступить к тестированию. Мы открыты и готовы к сотрудничеству и совместной работе. Так, после демонстрации и проведения экспертизы технологии на нашем производстве было принято решение о внедрении проекта в Австралии под руководством Рода Хука, экс-главы Департамента транспорта и руководителя компании RHA. Мы постоянно развиваемся. В данный момент основной нашей целью является создание действующего образца технологии Skyway – эко-технопарка. Подвижной состав будет представлен мировой общественности на международной выставке «Иннотранс» в Берлине. После демонстрации сертифицированного полигона будут запущены конкретные адресные проекты во многих странах мира. Наша команда – это уникальные специалисты в различных областях знаний. Экономисты, финансисты, специалисты интернет-маркетинга, управления и организации, эксперты. Их опыт и мастерство позволяют воплощать планы в действительность, ставить и добиваться новых целей. Нам помогают региональные лидеры в десятках стран мира. Это настоящие профессионалы по привлечению инвестиций, которые проводят презентации и семинары, где доходчиво отвечают на все вопросы заинтересованных слушателей. Технологией уже заинтересовались многие российские, иностранные корпорации, чиновники, предприниматели, крупные инвесторы, финансовые группы, фонды, государства. Всего людей, принимающих участие в проекте Skyway, более 300 тысяч человек. Более 70 тысяч инвесторов из 80 стран мира. Присоединяйтесь! Вы можете принять участие в финансировании строительства первого действующего промышленного образца транспортно-инфраструктурных систем Skyway – эко-технопарка.
Не упустите возможность стать причастным к крупнейшей транспортной корпорации, стоимость акций которой будет постоянно расти. Совладение технологией Skyway обеспечит благополучие вам и вашей семье. Szeretném elmondani, hogy a bemutatóban, illetve prezentációban felhasznált anyagok a cégek hivatalos honlapjának orosz nyelvű anyagainak fordításával készültek. Ezek tartalmáért a cégek kizárólagosan felelősek és a változtatás jogát fenntartják. Ezek a címek az interneten az RSV kötője Systems.com, a Skyway Capital, illetve a my.skyway.capital. És ez volt az első kis rövid téma, illetve bemutató, prezentáció. Itt most lehetőséget adnék arra, hogy kérdéseket lehessen föltenni, melyek fölmerültek, és igyekszem megválaszolni őket, és a kérdések megválaszolása után még egy rövidet is bemutatót tartanék, melynek címe a Skyway Hur technológia története. Ezt a videót, hogyha a Skyway Capital bemutatójáról van szó, a Skyway Capital hivatalos YouTube csatornáján meg lehet találni. Mindent megpróbálom betenni a chatbe. Egy kis türelmet kérek. Először is ez a Skyway Capital hivatalos magyar nyelvű csatornája, és az itt megtalálható videókat lehet megnézni, megosztani, továbbterjeszteni. Igen, itt van a Skyway Capital bemutatója is, természetesen teljesen más címmel. Mindjárt bemásolom a linkjét. Itt van az előző videónak a linkje is. Tehát tisztelettel kérdezem, hogy az eddigi bemutatóknál kapcsolatban van-e valakinek kérdése. Amennyiben nincs, még mindig lesz a lehetőség a végén, és akkor térjünk rá a Skyway Hur technológia rövid történetére. Anatolij Eduardovics Junicki a következőket mondta. Azt akarjuk, hogy a világ komfortosabbá, tisztábbá, tágasabbá és biztonságosabbá váljon mindannyiunk számára. Mi a Skyway? A Skyway az Anatolij Junicki által kidolgozott egyedi, különleges, innovatív és áttörést hozó szállítási technológia. A Skyway a Hursin technológia felhasználásával készült innovációs, információs, energetikai, földfelszín feletti közlekedési eszköz. A technológia sajátossága a környezetkímélő tulajdonsága, ezért a földfelszín feletti pályaépítésének környezetében nem szenved kárt a természetes környezet, a bioszféra és a fauna. A Skyway megkülönböztető jellemzői a biztonságosság, a mindenki számára elérhető használat, a megbízhatóság és a magasfokú megtérülés. A Skyway előtörténete a következő. Anatolij Junicki 1965-ben a 10. osztályban első helyezést ért el a működőképes rakétakilövő modelljével a Városi Gyermek Műszaki és Képzőművészeti Kiállításon. A bírálóbizottság rendkívül meglepődött és lenyűgözőnek tartotta a modell felkészültségét és életképességét. A körülbelül 1 méter hosszú, 3 fokozatú, szilárd üzemanyag meghajtású rakéta magasan a láthatáron túlrepült a magasba, mert néhány perc elteltével a 3. fokozat ejtőernyő segítségével visszatért a Földre. Körülbelül 40 évvel ezelőtt Anatolij Junicki mérnöknek olyan ötlete támadt, hogy olyan planetáris szállítási eszközt alkosson, mely képes földkörül pályára emelni minden egyes alkalommal, egyszerre több millió tonna szállítmányt rakéta felhasználása nélkül. Az ezt követő 10 évben tevékenyen dolgozott a Hur technológia első generációjának kidolgozásán. A munka azonnal magára vonzotta a nyilvánosság figyelmét.
Ennek eredményeképpen megjelentek az első publikációk is a Szovjetunió tudományos képeslapjaiban. Átszálló kozmikus körgyűrű, rakéta nélkül az űrbe, a bolygó mentővel és további cikkek formájában. A technológiát a Szovjetunió űrhajózási szövetsége is elismerte, a szovjet békealap pedig pénzadományban részesítette. A belorusz minisztertanács döntésével Csillagvilág néven egy speciális alapot hoztak létre Gomel városában, ahol 1988-ban került megrendelésre az első nemzetközi műszaki tudományos konferencia az űr rakéta nélküli iparosítása néven. 1989-ben a Belarus Film Studio két filmet is készített Keréken az égbe és a Föld vonzás hatása a csillagokra címmel Anatoly Junicki úr technológiájáról. Ez az időszak lehetővé tette az első komoly lépések megtételét a Skyway technológia további kidolgozásában, hogy nagy viszonyt keltett. A 90-es évek elején a tudományos létrehozásával és Anatoly Junicki első monográfiájának publikálásával emlékezetes. A húrszállítási rendszerek a Földön, valamint az űrben, műveiben az 1977 és 1995 közötti tudományos kutatásai kerültek részletes leírásra. Ugyanebben az időszakban került sor az első működő modellek megalkotására és a gyorsasúti gördővállomány szélcsatorna tesztjére. A húrszállítási rendszer szakértői vizsgálat után a Belarus Tudományos Akadémia alelnöke, aki a Mazdár főkonstruktőre is volt, Viszocki akadémikus, és a Belarus Állami Egyetem rektora, a Tudományos Technológiai Park igazgatásának elnöke, Kapucki akadémikus, a Belarus Köztársaság elnökéhez, Lukasenkóhoz fordultak az új szállítási rendszer támogatásáért. Az elnök írás utasítást adott ki a miniszterelnöknek, támogatás biztosítása a kutató-tervező munkák befejezéséhez a tervezőmérnököknek a húrszállítási rendszerek létrehozásában címmel. Néhány év alatt 5 kiadás ért meg Junicki tudományos monográfiája, a húrszállítási rendszerek a kérdések és válaszok tükrében, valamint projektekben. 1998-ban a UN Habitat, az ENSZ emberi települések központja, pénzadományban részesítette Junickit és aláírásra került, a települések folyamatos fejlesztése és a kommunikációs infrastruktúra javítása a húrszállítási rendszer alkalmazásával megnevezési okmány. Így a mindennapos munka eredményeként elkezdődhettek a Moszkva közelében található Azióriban a kísérleti poligon másnéven kísérleti telep építési munkálatai. 2001-ben a Moszkva közelében található Azióriban megépítésre került a Skyway technológia első kísérleti. A poligon a Krasznyevszki tartomány vezetésének, személyesen Alekszandr Lebegyev kormányzónak a megrendelésére és támogatásával készült el. A kormányzó saját alapítványából finanszírozta a munkálatokat. A Junicki Tudományos és Ipari Vállalat személyesen Anatoly Junicki volt az építés főtervezője és kivitelezője. Itt a húrtechnológia első generációs teherszállítási megoldásai kerültek megvalósításra. Munkálatokat folyamatos figyelemmel kísérte a Moszkva megyei kormányzó Boris Gromov is. Tevékenysége során háromszor látogatta meg személyesen a kísérleti területet. Munkálatok során személyszállítás, a teherszállítás, a közös teher és személyszállítás, speciális sínautók, húrsinek, közpillérek és feszítőpillérek, állomások, megállók, épületek, depók, második generációhoz tartozó teherterminálok, sokféle berendezés, alkatrészek különböző típusa és változatai kerültek megtervezésre. A különböző terhelési, időjárási körülmények között tesztelték a húrszállítási rendszer viselkedését. Kidolgozásra kerültek az üzemeltetés technológiája, a szervizkiszolgálás és a húrsinek javítási technológiája. Több tucat találmány és több száz új know-how lett megalkotva. A telepen több száz kísérlet és teszt került végrehajtásra, rengeteg mérés, eredmény született, és több hivatalos elismerést szerzett a Junicki Tudományos és Ipari Vállalat. A moszkvai repülőterek egymás között és a város irányába történő utas és teherforgalom kialakítására, a húrszállítási rendszer alkalmazásával, a Moszkva megyei kormányzó utasítására munkacsoportot hoztak létre. A 2012. április 12-én a Közlekedési Minisztérium Műszaki Tudományos Tanácsának ülésén hivatalosan elismerték. A húrszállítási rendszer valóság, melyet kritizálni lehet, de figyelmen kívül hagyni nem lehet. Sokaknak van rá szüksége. A több országban együtt dolgozó szakemberek közös munkája a Skyway első generációs kísérleti telepén,
lehetőséget adott mindössze 9 hónap alatt a bonyolult feladatok végrehajtására, a tervezéstől az üzembehelyezésig. A kísérleti telepnek köszönhetően kapta meg a rendszer a második pénzadományt az ENSZ-től. A munkák legfontosabb eredménye a húszállítási rendszer következő generációinak kidolgozása. A 2000-es években került megalapítása Moszkvában a Uniszki Húszállítási Kft. És a Minszki tervezőiroda. Ezen cégek közös munkájának köszönhetően egy sor állami megrendelés és szerződés került aláírásra. A megrendelések keretében a munka mai napig folyamatos. 2009-ben az akkori elnök Dimitri Medvegyev támogatásával az Állami Közlekedési Fejlesztési Tanács Hurtechnológiai Innovációs Központ létrehozását határozta el Újjanosz városában. És a Skyway manapság. A Skyway szállítási technológia fejlődésében az elmúlt 5 év rendkívül nehéz volt, mind a főkonstruktőr, mind az egész csapat részére. A gazdasági instabilitás, a világ politikai helyzete, az erős konkurencia megjelenése, az emberek hitetlensége komoly hatással volt mindenki munkájára. Anatoly Junicki főkonstruktőr magabiztossága és határozott törekvése segített az előrehaladásban, melynek gyümölcse az Ausztrál cég létrejötte és az Egyesített Minszki tervezőiroda. Ezzel egyidőleg kezdte meg működését a harmadik generációs technológiai tervezőiskola. Napjainkban intenzív, megfeszített munka folyik a Hurtechnológia negyedik generációs kidolgozásán, mely a Skyway égjük elnevezést kapta. Ez az a technológia, melyet a világpiacra szállnevezett is. Ennek megvalósítására kerül kialakításra a Skyway cégcsoport Nagy-Britanniában 400 milliárd dolláros becsült értékkel. Ahhoz, hogy Uniszki elképzelése életre keljen, a sok konstruktőr, mérnök, tervező, dizájner dolgozik együtt. Mindenki megtesz mindent azért, hogy részese legyen egy megegésznek, egy rendkívüli dolognak, mely örökre megváltoztatja a szállítást. Történetünk mindössze 38 évre tekint vissza, ez sokkal rövidebb, mint más szállítási technológiák esetében, de még nem befejezett. Aktívan dolgozunk a bemutatópályák megépítésén Belorussziában, hogy a megrendelők élőben láthassák az új szállítási rendszert, hogy jobbá teszi a világot. Hát ennyi lett volna röviden. Ugye megfogalmaztuk, illetve elhangzott, hogy mi is ez a Skyway projekt, miből áll, hogyan néz ki, milyen befektetési lehetőség kapcsolódik hozzá, mi a Skyway Capital, mit vallanak magukról, és milyen munkát végeznek, és egy kis rövid ízelítőt kaptunk arról, hogy mi a Skyway Food Technology története. Ennyi lett volna röviden a mai webinár anyaga. Amennyiben kérdések vannak, akkor megpróbálok erre válaszolni, és a chatben mindenki nyugodtan tegye fel a kérdését. Akinek esetleg nincs kérdése és további dolga teendője van, köszönöm a figyelmet, köszönöm a részvételt. Elmondanám, hogy ez az előadás minden szerdán este 8 órakor kerül megtartásra, egyelőre változatlan anyaggal, illetve vasárnap este 8 órakor van egy másik webinár, ahol technikai kérdéseket, illetve tartalmat próbálok megismertetni az ott részvevőkkel. Köszönöm szépen még egyszer a figyelmet, és akkor várom az esetleges kérdéseket. Hogyha nincsen kérdés, legfeljebb majd később kerül merül föl FK kérdés, amit ahogy elmondtam, akár a vasárnapi, akár a jövő szerdai webináron ezeket a kérdéseket ugyanúgy fel lehet tenni. Várom az érdeklődést, várok minden leendő új, és már eddig is résztvevő néző figyelmét. Még egyszer köszönöm szépen a figyelmet, és akkor már elbúcsúznak mindenkitől, szép estét!